Szóval szeretném bemutatni a vezérműlánc feszítő egyik jellegzetes problémáját. Ez a vezérműlánc feszítő, ez egy csavaros feszítő, egy spirálrugó feszíti a belső csavart. Ha befelé fordítom, akkor lazítom, ha elengedem, akkor kifele fordul, és akkor megfeszíti a vezérműláncot. Az automatika. Nézzük meg, ha beindítom a motort, hogy mit csinál. Hát itt van a feszítő. Csavarhúzót ráteszem, beillesztem a végébe. Lehet látni, hogy dobálja. Ez a rugó nem bírja ellen tartani. Ki van kopva a két csavar, a két menetes rész, és ezért vissza-vissza dobálja. Ha kézzel megtartom, akkor nem dobálja vissza, de ha elengedem, egy picit elengedni, látszik is, ha pedig tovább befelé, és itt pedig már szól. Na most a probléma az, hogy menet közben ez elkezd szólni, mert nem bírja a rugó annyira feszíteni a vezérműláncot. Látszik is. Veszek már egy jobb csavarhúzót, mert ez eléggé szét van menve. Na, egy szebb csavarhúzó. Ne égessem már magam annyira a szar csavarhúzókkal. Szóval látszik is. Látszik is, hogy a vezérműlánc feszítő nem bírja a munkáját elvégezni. Ha megfeszítem egy kicsit visszafele, szóval kifele, ha kifele csavarom, akkor megfeszül a vezérműlánc. Befele csavarva pedig fellazul. Szóval ez a feszítő, ez rossz. Kuka. És el is kezd szólni. Szóval ezzel már nem sok mindent lehet csinálni.